Hello, everybody. Welcome to Hello day three mindenkinek! of Üdvözöllek What Does This titeket a Belong Kihez To? tartozik harmadik Wow, napján. Ó, it's only been three ez már is a days, really, two harmadik days. nap. So how cool is that? It seems like Milyen there's a lot of great fantasztikus things ez. going Úgy on for tűnik, you all. hogy Thank you so mindannyiatoknak much sok for minden your történik. questions Köszönöm and a your comments kérdéseket, a in the Telegram kommenteket group. a It is Telegram really helpful for csoportban. me to Sokat hear what's up segít in your worlds. nekem, hogy And látom, hogy one of the things I mi wanted to történik a talk about based világotokban. on some of the stuff Az I just read egyik dolog, is amiről szeretnék beszélni ezen the alapulva, like any tool hogy in Access bármelyik Consciousness or eszköz az in Access any Consciousness-ben, vagy modality or bármelyik system or whatever you want to call it. modalitásban, rendszerben, I vagy ahogy wouldn't actually nevezni call it access, szeretnéd, either one of those, but any tool that you have can be bármelyik used eszköz as a weapon, használható and it can also be used as a gift fegyverként, vagy and a possibility. ajándékként, And lehetőségként. it's really easy when we bring our minds Szóval into nagyon könnyű, play amikor how ugye much they az want to elménk actually keep us separate, bejön, how hogy much they elkezd want to minket convince us that elkülöníteni, they vagy próbál are meggyőzni arról, important and hogy valuable. fontos és And értékes, anytime your és mind is active, bármikor, and amikor you're ugye aktív listening az to your elménk, mind, és like you're actually mi giving it erre any sort of hallgatunk, credence or any ö, value, értékesnek uh, találjuk, amit az you elménk mond, are like akkor, you're strengthening that. akkor You're erősítjük strengthening the muscle az of your mind and elménket, your thinking. a gondolkodásunkat. Anytime you just ignore it, Bármikor, which amikor can be figyelmen very kívül challenging. hagyjuk, I ami know ugye this nagy very well, kihívás lehet, ezt and tudom it's nagyon something that I've really jól, ez practiced over the years. olyan dolog, But amit anytime you az évek ignore során én your is mind gyakorlok, tehát hogy and you amikor ignore the figyelmen thoughts and kívül you hagyjuk a recognize they're probably not gondolkodást, a yours and gondolatokat, és hogy interesting point of view and all nem of that, hozzánk tartozik, és érdekes you substantiate nézőpontozunk, and make stronger the akkor space of your being. a And lényünknek a terét all of the erősítjük. tools in Access Consciousness are Minden really eszköz az Access designed. Dane here Consciousness-ben arra lett I don't know if you guys probably all megalkotva. know him, but in case you're Dane brand Hír new azt here, mondja, valószínűleg he's ismeritek, de one of the hogyha újak creators of vagytok, akkor Access, ugye ő and az he always Accessnek says that a the entire target of társteremtője. Access Consciousness is A célja az all of Access life comes Consciousness-nek to ugye me, azt ease mondja, and hogy az joy and egész élet glory. könnyedén, örömes, And ragyogva so árad every felém. tool should basically lead Szóval you to minden more of that. That's really, eszköz and ide then kell, it hogy becomes juttasson not el really ehhez a about the tools. térhez. It Szóval actually just becomes about you nem az having the space eszközről that van is the szó, joy, the glory of hanem you erről a térről, az as a örömről, different könnyedség, creature, as a áramlás creative teréről, amik possibility in the vagyunk, a world, as someone who lehetőségek knows something about the future. teréről. And everything in the world is organized to Minden a keep us from that. világban Like úgy in van this reality, megszervezve, everything úgy in van this reality is megalkotva, designed to distract us from the potency of that, hogy, to keep us from the hogy potency of megzavarjon that, minket, hogy távol tartson a and to keep us potenciálunktól, busy with el legyünk all of the trauma foglalva and a drama, mindenféle upset and traumadrámával. intrigue. And so És it becomes actually, I mean, really choice is a it's a huge választás tool az for us az to egy use. nagyon And it fontos kind of, as I eszköz. mentioned yesterday, Ahogy tegnap there isn't a említettem, tool that works unless you're nem az choosing to have the eszköz space that it működik, hanem creates. mindaddig You nem have to működik az choose eszköz, to amíg have nem the ease, joy, and választjuk a glory, teret, like amit the all létrehoz of az life comes eszköz. with ease and joy and glory. You have to choose to have the Választanod space of kell you, ezt a the teret, difference az of öröm, you, könnyedség, in order áramlás for the tools terét to be effective, ahhoz, and hogy then működjenek az commit to eszközök, strengthening és the aztán space of that. elköteleződni, And so hogy it's like if you're, ezt a if you go to the terességet gym, you work erősíted. Ugye out, amikor you mész exercise your az body, edzőterembe your és muscles are going to get edzel, stronger. akkor az izmaid If you lay on the erősebbekké couch, válnak. you're Hogyha eating junk a food all kanapén day and doing fekszel, nothing and és nem just like, csinálsz semmit, és thinking and believing your mind and not engaging in the magic of you, gondolkozol, your és body will el vagy atrophy. foglalva, hogy az elméd mit mond, és And abban so hiszel, in a akkor way we elsorvad a have kind of tested. been Szóval lazy with the substantiation of our being and the ease, joy, and glory that we be. And we haven't, like, every time you use the minden tool and you alkalommal, amikor az choose the space eszközt beyond it, you're actually használjuk, going to the akkor gym, olyan, mintha getting mennénk ugye stronger. az edzőterembe, és Now, ennek a I wanted terességet to address, erősítjük. because somebody said something about, Valaki mondott sometimes valamit, I want to know who it ugye does néha belong to. szeretnénk tudni, hogy It's kihez not, and tartozik I ez. said this before, but who does Ezt this már belong to mondtam, hogy isn't a really kihez about tartozik finding ez, out ez who nem it belongs arról to. That szól, hogy kitaláljuk, hogy kihez almost all tartozik. the time is irrelevant. There are Legtöbbször moments where nem it can be helpful to be fontos. like, Van, wow, amikor that's my mom's. segítség, hogy oké, ez az And then you édesanyám, can kind of like és undo some akkor stuff with your mom, and that's where the eltörölsz puck and pod dolgokat, ugye comes in. There was a question about that ezzel as well. kapcsolatosan That's where the puck and pod comes potpokolsz. in of like,
okay, let me destroy and Oké, uncreate akkor my eltörlöm, relationship with és my nem mom, teremtetté the teszem a kapcsolatot personalities that, my édesanyámmal, a mom's személyiséget, personalities vagy that az I've taken édesanyám on and the ones személyiségét, that amit I've developed rátettem, in vagy amit relationship to én her and all of that. So kifejlesztettem there's a lot of, személyiséget vele kapcsolatosan, stuff you can szóval do once you realize you're tudsz functioning from dolgokat the tenni, space of somebody else, amikor ugye azt veszed észre, hogy valaki beyond másnak a just who valóságából does it belong to. működsz. Például ugye kihez tartozik And ez eszközt but what használni, I and not but és and what I want to invite you amire to szeretnélek invitálni, hogy is the exploration of the space of you. And a terednek a so felfedezésére, if you're wanting to know who it belongs to, hogyha szeretnéd tudni, hogy kihez look at tartozik, that, or akkor if you're nézd meg, like, if you're, there's been hogyha also some posts that are kind of volt more néhány a poszt little ezzel head trippy with the kapcsolatosan, ugye ez tool, nagyon, nagyon fejből jött, like who hogy does this belong to, who does this kihez belong to, who, tartozik ez, kihez tartozik that's ez, not what it's about. ez nem This erről is about szól, space, ez a energy, térről space, szól. consciousness, choice, Energiatérő, magic, miracles, tudatosság, mysteries, választás, possibility, power, and csoda, potency. varázslat, potencia, That's you. erő, ezek And vagyunk. you're way more, you're És like ennél everything, sokkal but több that kind of minden, starts to get into de what ez you be as itt a being. And kezdhetjük el, hogy kapcsolódjunk when you a really function lényünkhöz, from being more hogyha than egyre mind, inkább a there's lényünkből always more that we can funkcionálunk, have. mint nem az But it's elménkből, kevésbé az incredible. But elménkből, like I az said yesterday, you csodálatos. have to be És ahogy willing to be mondtam different, neked, nagyon really different. hajlandónak kell You lenni have to be nagyon willing to különbözőnek like have lenni. no idea what you're Hogy doing, például why you're doing it, where nem you're tudod, hogy miért going, csinálod, but hova also mész, totally know where you're going. But you couldn't really és even hogy put it into words. nem tudod Be szavakba unrelatable to most people foglalni, in the world, but still be és a sokan total nem tudnak contribution to kapcsolódni anybody who's hozzá, de willing to receive it. Like hozzájárulás lehetsz not bárkinek, have aki ezt be tudja separation, fogadni, not tehát have nem autonomy, which elkülönülésből, is nem a new autonómiából one we're working, a new működsz. Ugye az autonómia, thing ez that we're mostanában clearing erről in Access, beszélünk, ugye which az has been amazing. Access-ben, és And ezt maybe I'll talk töröljük, more és about that talán tomorrow. majd beszélek róla holnap But többet. all of everywhere we use our mind is where Bárhol, we ahol az go elménket to separate használjuk, ourselves akkor igazából from elkülönülésbe others, from the megyünk rest of the world, but also from másoktól, a ourselves, világtól, from de our saját being. magunktól is elkülönülünk a lényünktől. And so everything És that is will you minden, ami destroy ez, and hajlandóak uncreate it. vagyunk semmis és meg nem Right, wrong, good, bad, teremtetté all, none, tenni, top helyes, 5, helytelen, shorts, jó, boys, rossz, club, pot, ads, and pop, mind a beyond. 9 rövidek, fiú, So pódok és túlontúl. when you use this tool, Szóval, it's amikor ezt az like, what eszközt if you could be like, használjuk, for me, one of the számomra, things I do is I amit én really, csinálok, hogy I'm more interested in being, like jobban having it érdekel just ez a be my létezés, awareness all the time, that hogy I'm ugye really, ebben really, az really, really, éberség really terében legyek, hogy aware mennyire of éber everything. vagyok mindenre. And I want to just give a shout out to the Csak X-Men szeretnék tools and az X-Men classes in Access Consciousness, because the eszközökről, X-Men programokról egy nagyon material, like picit conversations, beszélni, ugye. has been Számomra az X-Men massively liberating for me, because programok ugye nagyon nagy start to hozzájárulás learn és könnyedséget more adnak. about you in a way, how you function as a different Elkezdesz arról creature. tanulni, hogy ki vagy Not because te, we tell és you, hogyan but működsz, because és we nem explore úgy, that hogy elmondjuk neked, in hanem X-Men elkezded classes, and it felfedezni depends on who's there, and az there's so X-Men many different tanfolyamokon pieces that unfold this azokat a exploration. részeitet kezded el But felfedezni, ugye, it's an a többi exploration into the részedet, difference of you, the uniqueness of you, the a power of that. különbözőségedet, And so that's és hogy kind of ez if you're ennek az interested in erősségét, exploring erejét, more that space, hogyha that's a szeretnéd really beautiful jobban resource for you. felfedezni, akkor ezt a teret, akkor ez egy csodás erőforrás. So with that, Szóval but one of the things that for me, when az I egyik use dolog, this tool, is like, amikor I használom ezt use az it as eszközt, an acknowledgement. úgy So this is használom, mint egy where you elismerés, can use szóval it as a gift ez az, and a amikor használhatod possibility úgy, rather than a mint weapon. ajándék, Using it as a lehetőség weapon vagy would be fegyver. like, Hogyha who does fegyverként it használod, belong az to? olyan, Well, hogy it belongs to my kihez fucking tartozik ez? mom, Jaj, a and kibaszott then you go megint. into blame, and És you go akkor into mész ugye a victim, and hibáztatásba that does és nothing. That does nothing. That's a total, áldozatiságba, de that's ez like nem csinál taking this semmit. Ez golden, olyan, mint beautiful, hogyha shimmering tool, valami covering it up arany with dirt dolgot and like befednél stomping on it, valami and being mocskos like, yeah, I dologgal, know, it's és my aztán mom's, úgy döngölnéd. Szóval, hogy jó, ez az anyám. So what if it doesn't matter? Mi What van, if hogyha nem nobody's to blame? számít, hogy, What if it's like, hogy ki, oh, és nincs kit so for me hibáztatni, it's hanem like, számomra az, hogy I'm so aware. How did mennyire I get so nagyon lucky éber to vagyok, be hogy lehetek ennyire so szerencsés, aware? hogy ilyen And éber what vagyok. can I És mi do az, and amit choose tehetek, to és use all választhatok, of és that awareness és to my hogy advantage? ezt az egész How did éberséget a I hasznomra get so lucky to használni, be so fordítani. different Hogyan and lehetek to be ennyire such a different különböző, creature on the és planet? And
a what's földbolygón, és mi possible az, ami with that? And lehetséges if I ezzel. didn't buy any of Hogyha this as semmit mine, nem hiszek el, what hogy ez would I az be enyém, capable of? akkor What could I mire vagyok choose? What could képes, I mit create? választhatok, mi What az, could amit I ask for? teremthetek, mi az, amit What can I kérhetek, be mi az, in the ami world that lehetek, is different? ami különböző. So there we have again the space, Szóval újra the eljutunk ide a space. terességhez. So I invite you to not get distracted by Szóval the invitálok, hogy ne legyél erroneous stuff megzavarva, that your mind may amir, invite you to, amire ugye az you elméd know, invitál, or try to distract you into. Is more, igazából it's not really megzavar, an szóval nem invitation, it's igazán more of a invitálás, distraction. hanem Um, megzavarás. do your best to choose beyond Tegyél that. meg Just mindent, hogy ezen felül put on your, válasszál, és you know, túlmenjél big boy, big ezen, girl panties and és go to the gym. menj az Exercise the edzőterembe, muscle és of, when I ask erősítsd this question, is it az mine? erődet, hogy Who does amikor it belong to? felteszed ezt a I get kérdést, to hogy kihez have tartozik, akkor the eljutsz oda, space of hogy me. eljutok a saját And, you know, teremhez, if that makes you uncomfortable, well, terességemhez. good. Hogyha nem komfortos, And akkor I oké. also invite you to explore the five elements of intimacy, which is in the Invitálok, foundation hogy class, felfedezd az intimitás a 5 elemét, és ugye az beautiful, alapozónak az anyaga. Ez egy beautiful conversation csodás that allows you even more beszélgetés arról, tools hogy to jobban lehetővé substantiate the space teszi of you, számodra azt, hogy a and to saját enjoy it, tereségedhez like to really enjoy hozzáférjél, it and appreciate it and have hogy gratitude for it. élvezd, és hálás legyél So ezért. that's today. Na, What else szóval is ennyi már, ami possible? más We will talk lehetséges. about bodies. We'll talk about Beszélni majd autonomy, a autonómiáról, and a relationships, really, testekről, because that, you know, and kapcsolatokról, then maybe we'll do some on like business and money. It'd be fun to kind of look at some üzletről, topics around this as pénzről, well. ilyesmi Please keep the témákról, questions coming. Thank you so és much, and küldjétek big a shout out to kérdéseket. the translators and the Köszönöm team, a taking tolmácsoknak care of all és the a back end pieces of this. csapatnak, aki You guys ugye are a amazing, háttérmunkát and I'll see you guys végzik, és tomorrow. Thank you so holnap much. találkozunk. Sziasztok!